könnyen lehet, hogy ismét egy nyílhegy lesz. És őt kerestjük. Hát ez egy ilyen úgynevezett belső köpűs, tehát magában a hegyben van benne ez a köpű rész, irtózatosan rövid a köpű. És véleményem szerint 2 grammnál nem lehet nehezebb. Tehát ez azért durva, mert például az avarkorban a vashegyek akár 50-60 grammosak is lehettek. Itt lőtt innen kellett belőni. A szkípák onnan jöttek állítólag, völgy felől, és itt lőttek be. Ez egy ilyen várárokszerűség volt. A legtöbbnél vagy eltört a pálca, vagy pedig ki is a becsapódáskor kiugrott belőle, és a hegy pedig benne maradt. És torzultak. Illetve tudomásom szerint nagyon sok bronzhegy megolvadt. Tehát valószínűleg fel is gyújthatták, ugye? Igen. Innal megszoktuk szarvasinnal erősíteni a tövét, hogy pont ott ne törjön el, de nagyon-nagyon sok esetben. Egyébként ezek a lyukak, ezek ilyen öntési hibák, vagy pontosabban bronzöntési jellegzetességet. Enyvel ragasztottuk, szigorúan bőrenyvel. Közben másoktól hallottam, hogy hát igen, de a véralbumin enyv, amit vérplazmából csinálnak, az sokkal jobb, mert az lehet, hogy jobban fog, és akkor lehet, hogy azzal ragasztottak. De hát ez már nem tudom, hogy ez így, mit tudom én, 2500 év vagy 2700 év távlatából kiderülhet-e bármelyik köpűből, nem hinném. Jó kérdés. Hogy, ugye? Igen. És akkor szépen megtartja ezt a... Hát ott tök jó rá lehet látni. Szóval vannak olyan íjkészítők, akik modern íjakat csinálnak, és a piacra dolgoznak, azok így titkolják a készítési technikájukat. Hát én olyanról is hallottam, hogy följelentették egymást az íjkészítők, mert az egyik lenyúlta az ő technikáját. Mi pedig mindenkinek megpróbáljuk megtanítani a szarusi készítésnek a csinyát, bínyát. Az azt jelenti, hogy mi magunk is megcsináljuk, illetve a csapattagjainknak, aki érdeklődik iránta, megtanítjuk. Ilyenkor, hogyha így felrepettelnek, amit kell. Hát meg kell olyankor nézni, hogy mennyire kap bele, és hogyha úgy látod, hogy nem fog ennél a szélességnél jobban belekapni, akkor hadd menjen le. El lehet képzelni mondjuk 10 ilyen fütyülőnyilat, vagy 20-at, vagy 100-at, vagy 1000-et akár. Milyen sokkoló hatása lett. Na hát erről neveztük el az egyesületünket. Nem veszed fel? Ja. Nem. Van vagy 10 fok. Nem kell felöltözni. Yeah. Rablóét vigyed, mert már villanypásztort szopogatja. De jó. Jó. Akkor csináljuk így, jó? Jó van. Ki jött a biciklivel? Jó. Azt láttam a kocsiukat. Jó reggelt, Ildi! Szia! Na, Derce, te maradsz? Tökéletes. Jó.
hogy jöttünk ide? Nagyon érdekes dolog. Tehát mi a feleségemmel gyerektáborokat csináltunk. Volt olyan, hogy len Ágasegyházán, Zsórifürdőn, és akkor volt egy ismerős, aki csinált itt egy lovardát, itt az aszfaltút végén. Nagyon-nagyon szép istálló volt, és kipattant az agyamból, hogy hú, tök jó lenne egy ilyen jurtatábor csinálni ott a lovarda mellett. Gazdálkodó családból származom, ilyen földműves állattenyésztő családból, mindenkinek volt lova. Én már tudtam kiskoromban, hogy én is lovazni fogok. Folyamatosan kérdezgettem tőlük, hogy mennyibe kerül a széna, mennyi szénát eszik meg egy ló, és már akkor kalkuláltam, már láttam a pályát, a lovaspályát láttam a szemem előtt, de esélyem nem volt rá, tehát abszolút semmi esélyem nem volt rá. Egy zuglói kis lakásba nyomorogtunk csak az anyukámmal. Na igen, és akkor itt megálltam ennél a résznél, biztos kivágod majd Réka, pisilni, és akkor néztem ezt a területet, és azt mondtam, hogy hú, de jó lenne ez nekünk, mint a mesébe. Amikor a parkolóba bekanyarodik a közterületfelügyelet feliratú autó, mert nem tudom, hogy a szökött lovaink miatt leszek-e motorgába, vagy pedig egy rendezvényre kapok meghívást. Unokatestvéremnek a férje kőműves, és ők a lovukat itt tartották. És azt mondta, de mondom, Laci, nincs pénzem, nem tudjuk. Nem baj, ne foglalkozz semmivel, mi befejezzük, majd lelakjuk lóbértartással. És így is történt, lóbértartással fizettem ki, tulajdonképpen elbarteloltuk, vagy elbarteloztuk, vagy hogy szokták ezt mondani, tulajdonképpen amivel a kőművesnek tartoztam. És akkor így a ház így lett. Még mindig nincs teljesen befejezve, de már lakhatóvá vált. Föl. Nekem nagyon kényelmes, mert alig kell hajtani. Nem szakad le a kezem a nap végére. Föl. Nagyon bezsarva éreztem magam a lakásba, Zuglóba, és alig vártam, hogy kiköltözzünk, szóval állandóan itt voltam az építkezésen, meg minden. Már volt 3 lovunk, amikor kiköltöztünk, a Sziszi, a Lepke és a Csoki, és amiatt az istállót építettük fel először, és aztán utána jött csak a ház következő évben, tehát hogy akkor egy fél évig, vagy egy télen és egy őszön át az öltözőben laktunk, ami szerintem nagyon vicces volt, vagy hát akkor nem tudom, 7 éves voltam, úgyhogy ez 7 éves gyereknek ez tök vicces, hogy ott mint a heringek alszunk. És egyébként az volt a kedvenc karácsonyom. Igen, de ugye nagyon élveztem, itt elengedtek a szüleim, mint egy kis Mauglit, és akkor itt rohangáztam az erdőbe, meg fáramáztam, meg minden. És akkor aztán ugye lett még egy ló, még egy ló, még egy ló, még egy ló, és akkor így lett 41 ló. Kicsit így megszamaradtak. Ja, és a nyáron a Nellivel összeszámoltuk, hogy hány lovunk volt. 27 saját ló volt. Nem is tudtam. Lepke. Ő lett a második. Lepke volt a második lovunk, és Csoki nevezetű volt a harmadik. És a nagy triumvirátusból már csak a Lepke van meg, a nagy öreg. Tehát ő a klasszikus, igazi lónyugdíjas éveit és napjait éli. Egészséges, semmi baja nincs, annyi, hogy nem tud rágni, tehát már csak ilyen pelletet eszik, tehát a szénát azt nem tudja megrágni, de ezzel is elég jól el van. Rengeteg gyerek tanult rajta lovagolni, lovasíjászkodni, köztük én is. Az első lovasíjászatom is rajta volt, ugyanis mikor ő már a saját lovam lett, tehát Attilától megvettük, akkor próbáltam ki a lovasíjászatot vele. És mikor először megéreztem ennek az ízét, olyan érzés volt, hogy lóról vágtatva, és lőni, és nyilezni, és elengedett szárral így szabadon szárnyalni, hogy nem bírtam abba hagyni. És lényegében az életem e köré épült innentől, de abszolút a Lepke személye indított el ezen az úton. Nem találtam még olyan embert itt 20 év alatt, aki ennyire érezte volna ezt az egész dolgot, hogy teljesen a szívén viseli. Úgyhogy ez nagyon jó dolog. Beszéltem.
22 évig nem volt traktorunk, 22 évig így burigáztuk nagyobb távolságra is a bálákat. Ide viszont nem fér be a traktor az ág miatt. Egyébként télen a sárga az igazi, mi van? Kedvenc időtöltésem. De van a Ford. 3-as. Neki megy a fámat. Jó, meg tudod csinálni? Elmegy az ebédére. Szétment megint a rendszer. Tehát a boilerokból folyik a víz. Ez nagyon sokszor előfordul. Apa mindig korán jött ki trágyázni, meg a lovakkal foglalkozni, és mindig kijöttem vele, volt egy ilyen kis játékmarkolóm, és mikor apa a talicskával tolta ki a trágyát, nekem is tett egy-két lapáttal a játékmarkolóra, és húztam magam után, hogy na akkor én is segítek apának, mert mindig azt mondták kiskoromban, hogy aki nem dolgozik, ne is egyék. És én utána úgy megijedtem kiskoromban, hogy akár milyen kis részben is, de igyekeztem kivenni a részemet a munkából, hogy azért valami kis ennivaló nekem is jusson már az asztalról. És igen, aztán az iskola mellett rendszeresen segítettem dolgozni, mert szükség volt rá, elég sok ló volt, anya foglalkozott, anya is segített, de utána ugye jött a tesóm, vele kellett foglalkozni, és akkor egyre többet és többet dolgoztam itthon. Nekem alapból kertész végzettségem van, a szomszéd kertészetben dolgoztam pár hónapig, és akkor apa megkért, hogy figyelj, most 40 ló van, 50 éves elmúltam, mi lenne, ha itthon dolgoznál velem? Táborosok, ebéd! Aki valamit nem kér, szóljon. Emlékszem, hogy azt mesélte, hogy az íjával lövöldözte a falat, és hogy az anyukája ne vegye észre, hogy mit csinált, mindig ráhúzta a függönyt. És ő ezt csinálta nagyon sok időn keresztül, amíg nem talált valami rokonnál valami tanyát, ahol kapott lovat, ott kezdett lovagolni, a Rákospatak mentén vágtázott annó a sziszivel, és vakon túrásokra lövöldözött, és ugye az volt neki a lovasíjász gyakorlás, még egészen fiatalon a katonaság után. Az elején lassú vágtában, aztán most pedig egy gyönyörű, nagy, kiengedett vágtára. Támad a lovasság! Mikor kijöttünk ide, akkor még azt hiszem egy évig vagy fél évig tanítottam, de akkor juhok voltak, azokat többször is kell fejni egy nap. A feleségemnek volt egy nagyon picike kis sámlia, egy ilyen kis Erdélyben nem sámlinak hívják, kicsi szék. Igen, amit valakit osztálytársától kapott, nagyon szépen bele volt égetve a neve, és akkor azon ültem, és úgy fejtem. És akkor volt olyan, hogy már kicsit magasabb volt a trágya, akkor ugye megbillent, akkor ugye felborult. És akkor tudtam, hogy időre kell mennem, mert a suliba oda kell érnem. Sőt, volt olyan, hogy kecskéket vettünk, és lószállítóval mentem le vidékre a kecskékért. De tudtam, hogy órám van, úgyhogy a lószállítóval beparkoltam a suli elé, amiben benne voltak a kecskék, zuglóba. Bementem a suliba, megtartottam az órát, oké, vissza a kocsiba, kecskék, lószállító, azok ott meghegtek. Nem tudom, hogy akik arra jártak, mit szóltak, de mindegy, ez így volt. A nagy álom az mindig a íjászat és lovasíjászat volt. Tehát igazából 1999-ben, tehát a múlt században, ez már történelem kérem szépen, a múlt században alapítottam meg a Zengő-Nyíl Íjász Egyesületet. Szép. És nem kell gyorsan. Én dolgoztam kertészként, és azt én nagyon szerettem, szóval így elhatároztam már akkor, hogyha lehet, akkor életem végéig egy kicsi kertészetben fogok dolgozni, és növényeket fogok ápolni,
mert én ezt szeretném csinálni, és ez áll hozzám a legközelebb. Valamilyen szinten fura, de kicsit arra vágyok, hogy így komolyabb legyen a munkaviszony, hogy ne legyen ilyen laza. Mert például egy csomó mindent nem tanulok meg itt, mint például felelősséget vállalni. Nem lehet alázatot tanulni például, és egy csomó ilyen dolog, ami úgy érzem, hogy ilyen személyiségfejlesztés téren nálam hiányzik, azokat itt nem tudom bezsebelni ezeket a skilleket, vagy hogy mondjam, hogy így nem tudok egy csomó dolgot, amit a korombeliek már tudnak, mert ugye nem otthon dolgoznak a családjukkal, nem otthon élnek a családjukkal, hanem kiszakadtak ebből a közegből, ez a kirepült a fészekből effektus, és megkomolyodtak. Én pedig nem. Bocsánat, csak recsenést hallottam, és ilyenkor mindig körbe kell nézni, mert nem lehet tudni, hogy villanypásztor karó tört el, vagy csak egy ág. Az így már az idegeim tönkre vannak. Tehát most már tényleg csak a jobb kezeddel tudsz a lóval kommunikálni, mert ugye a bal kezedben ott van egy így. Mehet az ügetés, jó? Elengedjük a szárat. Jó, és a második bárára rátartod az íjat, jó? Még feszítés nélkül, csak oda tartod. Azaz. Szuper. Érettségi előtt nagy vita folyt a szüleimmel, hogy akkor hogyan tovább, mi a jövőképem, és teljes mértékben azt éreztem, hogy én lovasíjászat oktatással és íjászat oktatással szeretnék foglalkozni, és hát ugye ezt otthon azért ki kellett járni, hogy ezt elfogadják, de szerencsém van a szüleimmel, hiszen mindig is támogattak, hogy tényleg az álmaimért tudjak küzdeni. Úgyhogy nem olyan rég jött ez nekem, de úgy éreztem, hogy megpróbálom. Alapvetően ugye kínálva volt a lehetőség, hogy tényleg próbáljam meg magamat ebben, és most, hogy eltelt egy teljes év, amikor tényleg csak ezt csináltam már, továbbra is úgy látom, hogy igen, én ezt szerettem volna, és ezt szeretném továbbra is csinálni. Átlátja az egész rendszert, átlátja a problémákat, ahhoz képest, hogy még csak ennyi idős, ez tényleg egy ilyen vezetői, tehát egy kicsit ilyen karizmatikus alkat. Csak neki is vannak ilyen lelki válságai, méghozzá az, hogy mit szólnak az emberek, hogy én még csak 21 vagyok, és miért pont én vagyok az. Jó, hátrébb megyünk egy picikét. Zárt lábbal állunk, és akkor ebből szépen úgy, hogy a felső testünk ugye beletekeredik a lövésbe, úgy kell lőni, jó? Tehát akkor ez mehet először. Alapállásod egy picit szűk, bocs. Már csak azért, mert szélesebb a vállad. Nyilván elképzelhető, hogy az első egy-két lövés mellé megy, mert még a távolság szokatlan, de aztán mikor átállsz, nagyon szép volt. És ha a magasság jó, de az oldalirány nem. Akkor ott nagyobb a baj. Ugye azt írja a korabeli íjászkönyv, hogy úgy oldasz, mint hogyha egy mögötted álló embert akarnál a könyököddel orba vágni. Ugye ez most az orrom lett volna, ez elég jó lett volna, kicsit lájtos, de azért egy orbavágásnak megfelel. Amikor elkezdett romlani a íjászat minősége, akkor gyorsan elkezdtek leírni. És akkor keletkeztek ilyen íjászkönyvek, úgymond, és ezek az íjászkönyvek aprólékosan leírják az alapállást, és akkor mondják, hogy igen, ez a perzsa király így lőtt, akkor az a íjászmester így tanította, de mindegyik ezt a bizonyos hüvelykújas húzási technikát tanítja, és rájöttünk arra, hogy nagy valószínűség szerint a honfoglalók is, vagy legalábbis a honfoglalók környezetében az íjász népek valószínűleg ezzel a technikával lőhettek. És érdekes módon ez egy rendszerré áll össze, tehát az a típusú tegez, amit ők használtak, az eleve adja ezt a lövési technikát. Tehát mindent újra kellett kezdeni annak, aki megszokta ezt a nyugati mediterrán lövési technikát, illetve ezt a bizonyos sporttechnikát, amitől az íjászok
90%-a még mindig nem tud elszakadni. De mi elszakadtunk, és teljesen új alapokra helyeztük az egész rendszert. Viszont ez olyasmiket hozott maga után, hogy lassabbak vagyunk nyilván, illetve a másik érdekesség az, hogy mi a versenyeken szaruin összetett íjjal indulunk, tehát az azt jelenti, hogy nem modern anyagokból készült üvegszálas íjakkal, hanem magyar formájú, tehát amilyen formájúak és amilyen fizikai tulajdonságokkal rendelkezőek lehettek ugye ezek a honfoglaláskori íjak, ilyenekkel indulunk a versenyeken. Ez nyilvánvalóan hátrányt jelent az íjászaink számára, mert kicsit erősebbek is ezek az íjak, nem ugyanolyan dinamikusak, mint az üvegszálas íjak, illetve ez a bizonyos töltési technika, illetve ez a tegezből elővevési technika, ez némi hátrányt jelent. Tölt, feszít, lő. Megmondom őszintén, ha valaki adná ajándékba, nagyon szívesen fogadnám, és nem biztos, hogy egy évig görcsölnék azzal, hogy egy íj elkészüljön, de ajándékban nem ad senki, és ennek olyan 200-300 ezer forint a piaci ára jelenleg, de mi körülbelül 20 000 forintnyi alapanyagárból meg tudjuk csinálni. És egyébként élvezet is csinálni, megmondom őszintén, főleg, hogyha az embernek nem lenne más dolga. Ugye itt tényleg arra törekszünk, hogy tényleg izommemóriaként működjön az egész, meg tényleg memorizálódjon az egész mozdulatsor, a célkép, a lovon való mozgás, az íjfogása, a nyílvesszőfogása, a kihúzása, a töltés, tényleg minden, és hogy ez tényleg versenyhelyzetben is ott legyen. Inkább menjünk arra rá, hogy jó gyorsan töltetek a két lövés között. Álljak oda arra a pontra, ahonnan a messzit el kellene lőni? Ja. Nézzük meg, hogy maguktól mit Jó. éreznek. De ne is kiabálják oda, hogy még ne lőjön? Teljesen beközelíted, amennyire csak lehet. Már a célon vagy. Jó, figyelünk, hogy búja előtt el kell pendüljön. Oldalra pontos mindig. Legyen megcélozva az a lövés, Rozi. Ne csak úgy oda csapd. Attilával mindig is azért jóba voltunk, tehát mikor még csak táboros gyerekként is itt voltam, akkor is sosem volt konfliktus, legalábbis nem emlékszem. Aztán, hát én úgy gondolom, hogy ennek a nagy egyetértésnek, ennek a nagy összhangnak tényleg az a titka, hogy közös a célunk, és közösen tényleg az IASZ iskolát szeretnénk felépíteni, és ez a közös cél annyira összefog minket, hogy ezt tényleg nem tudja semmi szerintem már szétválasztani. A napi gondok azok úgy elvettek engem ettől. Ugye én is gyakoroltam a lovasijászatot, ezt úgy csináltam a gyakorlást, hogy fölkeltem előbb 3 órával, kivittem azokat a lovakat, akiket ki kellett, felnyergeltem, csináltam, és utána trágyáztam, mert akkor még levi sem volt. Tehát olyan szinten elvette az energiámat, hogy azért ehhez nagyon kellett pörögni. Meg arról nem beszélve, hogy ugye az íjkészítés nem nagyüzemi szinten, hanem rekonstrukciós szinten. Tehát az azt jelenti, hogy van, hogy éjfélig ragasztgatsz, és éjfélig varrod a következő bőrtegeszt, és mit tudom én, tehát ezt egyszerűen nem lehet energiával bírni, úgyhogy végül is átadtam ezt az időt és energiát az utánpótlásnak, és örülök is neki, mert szerintem a Nellynek sokkal több ötlete van, meg ő most benne van a sodrásba, benne van a versenyzésbe, és úgy jobban érzi ezeket a dolgokat, mint én. Mondjad! Ki tudnád léci hozni a lóútleveleket? Igen. Jön az állatorvos lovakat oltani. Köszi. Nagy álmom volt, hogy legyen egyszer egy olyan lovam, akit majd én lovagolok be, én tanítok be lovasíjászatra, és majd vele versenyzek, és nagy karriert futok be. Na, hát már 3 éve megvan a Credo, de még nem egészen vált valóra ez a cél. Ugye ez a sport a lovon is nagyban múlik, és vele azért nem olyan egyszerű mindig. Az elején voltak gondok is, mikor próbáltuk lovasíjászatra betanítani, akkor olyan szinten megijedti ezektől a csörgő-zörgő hangoktól, hogy végül kórházba is jutottam, mert volt egy nagyobb balesetünk. A otthonos, szokásos közegében is
tényleg alapdolgoktól a mai napig képes megijedni, nehéz sokszor hinni abba, hogy egy idegen helyen, egy idegen lovak között rengeteg ember, rengeteg ingerben ő valaha is nyugodtan és rám figyelmesen tud majd mozogni, viszont valahogy közben mégis érzem, hogy ez egyszer meg fog történni. Próbáltam megtalálni, hogy mi az, amiben ő tehetséges, és így jöttem rá, hogy a felszerelés nélküli munka az, amiben Credo teljesen ki tud teljesíteni, és amivel tehetsége van. Nincs a hátán nyereg, nincs a szájába zabla, nincs a fején kantár, nincsen semmi, csak a nyakába használok egy ilyen kis bőrszíjat, illetve egy ilyen kontaktpálcát, amivel tudom a farát és a vállát is irányítani. Már csak azért is harcolok tovább ezen az úton, és azért sem engedem el őt, mert kicsit büszkeségből is, meg azért is, mert rengeteget tanulok ettől a lótól. Az a különlegesség ennek a fehér foltnak, ezt csak az íjászok látják, hogy íjászgyűrű alakú. Szoktuk mondani viccesen, hogy ez a jel. Apa, miért van itt a lószállító? Nem mondd már, hogy nem tudod, Levi. Megyünk a lovasíjász világkupára. De ezt megbeszéltük már. És én leszek itt egész végig. Hát és na. mikor jöttök haza? Hát egy 3 nap körülbelül. Nem, 4 csütörtök. Mit tudom én? Szóval, hogy... És akkor legalább bepelekezel, jó? Jobb bepelekezni, mint beszarni. Csináltam már olyat, hogy fekete az egész szappan, és amit ide belöntöttem fehér, az látszik. Rózsánál is tudok olyat csinálni, látod, hogy ez itt rózsaszín, és közben zöld, és hogy így egyben, meg felváltva, ilyet tudok csinálni. Megfogtam, beletömködtem az összeset a formába, és ráöntöttem egy átlátszót, és ez lett belőle. Összes létező kreativitásomat beleereszthetem, és így szabadon hagyhatom szárnyalni igazából a gondolataimat, meg az ötleteimet, mert egy formába is tudok 30-40 különböző színösszeállításból és anyagból megcsinálni, hogy szenzációsan jól nézzen ki. Itthon meg mit csinálok? Felkelek, tolom a talicskát reggel, tolom a talicskát este. Ez unalmas. És ezt csinálni 20 évig, az még unalmasabb. És ezt egy évet csinálom, és esküszöm, ez az egy év sokkal jobb volt szappankészítés szempontjából, mint 20 évig tolni a talicskát. Mekkora nagy lószállító. Gyere, na. Jól. Megfogjátok, lányok? Adjunk répát? Ne. Seggébe. Na, tűz. És ez még csak az első. Lassan. Csaba, Berce, Jonás, szabad a pálya, Ja nem, vagy eleve úgy. Hát az igazság, hogy ez a lovasíjász versenyek világa, ez nekünk még új. Hát ez egy kicsit idegen. Kicsit olyan teljesítménycentrikus. Jó, minden teljesítménycentrikus, mert bármit is csinál az ember, mindig jót akar csinálni. De itt valahogy úgy elszaladtak ezek a pontoknak a hajhászása, és ezért úgy feladtak dolgokat. Tehát azt lehet mondani, hogy egy íjász hagyomány lett feladva, és mi pedig úgy próbálunk magas pontot elérni, relatíve magas pontot, hogy mi ezeket a régi, nagyon-nagyon régi, ókori
illetve középkori íjászhagyományokat nem dobjuk el. Tehát valójában azon a kereten belül próbálunk magas pontot elérni, amit ez a bizonyos nagyon régi keleti íjászkultúra megenged. Hogy ott gombolódjunk ki, aztán ott leveljen a szélbe. Jó, csopatom. Hogy ne csúszol le. Nelly from Hungary. Szép volt! Idő 15,61. Pontok. Előre 3. Oldalra 4. Egy ilyen 10-11. századi magyart próbáltunk így megjeleníteni. Tulajdonképpen az ingnek a formája is nagyjából megfelel a leletek szabás mintájának, és arra is figyeltem, hogy kéziszövésű lemmászon legyen. Selyemszegélyek is igazi hernyósejmek, olyan minta alapján vettem a selyemkereskedőtől, ami abban az időben tényleg használatban volt, illetve tényleg leletek alapján van az is. Bejössz közel. Valójában ezen a versenyen mi nem is vagyunk ellenfelek, ha azt vesszük, tehát itt most mi igazából utat törünk. Pont tavaly nyár végén volt az, hogy apáék elmentek Bécsbe, és én meg itthon voltam egyedül, és itt pont azon gondolkoztam, hogy én ezt amúgy miért csinálom, meg hogy mi ebben a jó, és hogy nekem ez megéri-e, és hogy hosszú távon én akarom ezt csinálni egyáltalán, és így arra jutottam, hogy hát nem biztos. Évig éltünk együtt, ezt az egészet igazából együtt hoztuk létre, és hát 2 éve hagyott itt minket, és hát az az érdekes, hogy ezt az egészet így terveztem, tehát ugye a hamvak ott vannak. Egy kicsit úgy nehéz nekem erről beszélni, tehát azért mondtam, hogy nem is biztos, hogy többször el tudom mondani. Amúgy van benne még egy hely, az nekem van, hát valójában itthon van. És akkor, hogyha az ember benn van a nappaliban, vagy itt teszek-veszek ugye a lónál, vagy nyírjuk a füvet, tulajdonképpen állandóan itt zajlik az élet körülötte. Tehát így nincs itt temető látogatás, meg amúgy is kicsit rehányak vagyunk, és nem biztos, hogy még ha gondolunk is rá, nem biztos, hogy elmennénk, és rendben tartanánk olyan szépen, és így pedig úgy, ahogy azt lehet mondani, hogy rendben tartjuk. Erdélyből származott egy nagyon-nagyon-nagyon hagyományos faluból, Szík községből, egy ilyen zsákfalu, ahol a népviseletet és a népszokásokat irtózatosan sokáig megőrizték. Tehát valójában ő azt lehet mondani, hogy szinte 20 éves koráig népviseletbe járt. Ez nagyon érdekes. Tehát például civil városi ruhája nem is nagyon volt, és valahogy ő neki ez a száguldós 21. század, ez neki túl gyors volt. Tehát ő ezt nem tudta követni, és most, ahogy az engőnyíl suhan, az szintén gyors lenne neki. Tehát például hogy a lakás műhelyé változott, meg raktárrá változott, ezt nem bírta volna elviselni, biztos, hogy szétcsapta volna ezt az egészet, meg rendet rakott volna. Azért úgy türelmes volt így az íjkészítésnél, tehát például megengedte, hogy enyvezzek odabenn, de azért ezt már, ami most van, ezt nem bírná elviselni. Nem volt azért annyira merész, tehát nem mert így belevágni dolgokba, de azért én mindenre rávettem szegényt. És például amikor új ló jött, akkor szintén nem értette, hogy minek, mi a fenének ez nekünk, meg megint ennyibe került, de azért mikor jött az új ló, mindig ott volt kint, és mindig videózott, és mindig tetszett neki, hogyha új ló érkezik. Úgyhogy ő például otthon a falujában városi életre vágyott. Ezért is sajnáltam azért, tehát ezek mind előjöttek, mint ilyen lelkiismereti problémák, amik még mindig nem oldódtak meg. És ő még azt a ócska lakótelepet is elfogadta volna, ami ott a szomszéd városban volt, csak az a lényeg, hogy el a faluból. És akkor valóban ez a városi élet meg is volt neki szerintem egy olyan 10 évig, igen, körülbelül 10 évig laktunk együtt ugye Budapesten, és akkor ugye kiköltöztünk ide. És akkor igazából amiből ő menekült, ő abba valahogy visszakerült. Hát így az élet, tehát valójában
kívülről azt lehet látni, hogy ugye tényleg száguld ez az egész, de azért a háttér, a valóság az az, hogy úgy belül azért úgy szét van esve minden, tehát mint nincsenek ebédek. Tehát azelőtt úgy volt, hogy a Levivel dolgoztunk kint, oké, Levi, idő van, vagy felhívott telefon, hogy mikor jöttök reggelizni, és akkor bementünk, meg volt terítve az asztal, leültünk, ettünk, és aztán ment mindenki a dolgára, most ilyen nincs. Tehát mindenki rabol egy kicsit magának, itt van, hé Levi, van kaját, fussunk föl a boltba, meg ilyenek, de nincs terített asztal. Talán karácsonykor akkor is nagy vita árán, hogy ki csinálja meg a kaját, meg ilyenek, de rendelünk, szerzünk, kapunk, így működik ez, meg eleve az egész. Tehát mosni, azt sem tudtam, hogy kell a mosógépet kezelni. Hát megtanultam, tessék. Úgyhogy, de hát ugye ez nyilván csak egy ilyen felszíni része a dolognak, de mondom, hogy így, igazából így belül így minden szétesett. Most így hirtelen. Hát szóval az az igazság, hogy így a halálának mondhatjuk, így a körülményei is elég rázósak voltak, tehát ez a lelkiismeret furdalás, hogy jaj, nem vigyáztunk rá eléggé, meg akkor, hogyha ott lettünk volna, meg eleve ez az egész, ahogy történt, tehát azért úgy azért megingatott sok mindent alapjaiban. A Levinél is, meg az Ákosnál a kicsinél is szerintem, meg hát mondom, a Levi az irtózatosan érzékeny, és azért ő is ott volt, úgyhogy azért ez nagyon kemény volt. És mondjuk azért a Nellivel jóba voltak. Tehát ugye volt olyan, hogy nem jöttek még érte a szülei, és kinn fagyoskodott, akkor a Rozi mondta, hogy gyere be. És akkor nézték együtt a sorozatot, meg elé tett egy tál mandarint, ő pucolgatta, és akkor nézték együtt a sorozatot. Meg mikor Covid volt, nem lehetett bejönni, a Nelly bejöhetett. Ugye, tehát ők azért úgy, így, hát nyilván amennyire ismertem, mert azért olyan nagyon nem. Úgyhogy mondom, ő volt az, aki így segített ezt a manóösvényt is, ő csinálta. Akkor nem tudom, azt a világítóházikót például kivette. Amúgy ez egy pöffetett gomba, hoppá. Na jó, ott hagyom. És egyébként akartam egy kerítést csinálni köré, mert van, hogy elszabadulnak a lovak, és akkor itt fut mellette, de ez az életünk. Tehát valójában itt marad benne az életünkben. Ezeket így fel lehet dolgozni, nagyon nehezen, de érdekes, hogy az ember hogy éli meg. Hát az az igazság, hogy ez nagyon kemény volt, de valahogy így föl lehet dolgozni. És az érdekes a keltákban, hogy ők ugye nyugatról vándoroltak a Kárpát-medencébe, a szkíták pedig Szabó Gábor. Ezt muszáj felvennem. Szia Gábor! Jó. Nem muszáj, azt mondta a Zoli, hogy most már rövidebb útvonal is van, felfutunk, nem kell gondot csinálnotok. Jó, felfutunk. Két órát szerintem bevállalhatsz. Ugye, szerintem először Hol beszélhetnél csak az íjakról. Az íjakról és a nyilakról, és a második pedig a védőfegyverzet és a támadó fegyverzet egyéb darabjai használatuk. De neked milyen tapasztalataid vannak? És meg fogom hirdetni úgy is, hogy külsősök is bejöhetnek. Ott van még. Hoppá. Azt szerintem nem gyökér. Ráhallgat. Visszaolvad kis vas vagy bronz. Azt szerintem bronz. Olvadék. A mágiáról van. Jó esélye mind meg lehet majd mondani, hogy hány éves korukban hunytak el, milyen neműek voltak. Nagyon szerencsés esetben még akár valamilyen elváltozás, betegségnyoma is látható. Lehet. A táplálkozásukra vonatkozóan. Igen. Illetve hát vannak ma már olyan izotópos vizsgálatok, hogy akár azt is meg lehet állapítani, hogy
a környéken született az adott illető, Az vagy igen. pedig valahonnan távoli vidékről érkezett. Még egy ennyit szedjél le róla szerintem. Jó, ez egy kis tának tűnik nekem, tehát nem lesz sokkal egy 5 cm lesz. Az igen. Keltakard, ugye? Keltakard, tehát ez egy keltakard. Itt ettől a koravaskori temetőtől távolabb találtuk, lent a völgyben, hétfő este még, tehát így szépen mentünk aludni. Jól fogd. És mennyire ép. Tehát Nagyon ép, igen. Tehát itt a díszítés tökéletesen látszik, tehát a legaprólékosabb részletek. Én nekem ez nagyon kuriózum. Avarnyílhegyeket találtak nemrég, a régészek, ott voltunk az ásatáson Babarcnál. Azok is annyira épek voltak, élesek voltak a hegyek. Tehát feltehetted volna és lőhettél volna vele. 630 körüliek. Tehát mondom, hogy ez csodálatos. És hát ez jóval régebbi. És ami még a kard mellett volt, azok ékszerek, vasfigurák, ezek ruhakapcsolótűk. A másik pedig bronzból. Mind a kettő a kard alatt feküdt. Ez egy pajzsdudor. A teljes pajzsot nem temették el ezzel a karddal, csak a dudorát, a fogantyúját. Van pajzsrekonstrukciónk, majd hogyha eljössz, akkor meglátod. Jó. Jó? Arra kíváncsi vagyok. Na végre, figyeljen már, Szia. miért nem vetted fel a telefont? A holló pólikázik, kim volt a Toki, és azt mondta, hogy mindenféleképpen be kell vinni ülőre, mert valami nagyon-nagyon összecsavarodott. Érdekes, hogy kiteszem a lábamat, mindjárt történik valami basszus. Most mit csináljunk? Vagy honnan vegyek el pénzt? Mert azt mondták, hogy valami $500,000-tól kezdődik a műtét, hogy akkor most egy ezzel mi legyen? Ezt nem fogjuk tudni kifizetni szerintem. Mennyit kell összesen összegyűjteni? Hát 600 000. Nem is gondoltam volna róla. Ő is adott. Meg az Attila is. Na, összegyűlt a pénz? Srácok, tehát ilyen ez az engő. Az emberek összegyűjtik a pénzt. Te mennyit adtál bele? 4000. Saját csizma, saját csizma, saját csizma. Ez az ex-Levi. Levi kék. Neked megvan a csizmad? A sajátom? Hát nem az, amit átcseréltél? Nem. Itt az ingek mint felső ruhaként szerepelnek? Szoktál inget venni a bordó alá? Hát attól függ. De hogy nem csíkos inget veszel, az egész biztos. Aki kandikál, akkor most már legyen selyemszegélyes ing. Érted? Jó, de... Jó? És az ujjad? Ez, igen. Nem baj. Új. Így. Jó. Szóval a Levi bejelentette, hogy át akar menni dolgozni a kertészetbe. Mégis ez az igazi szakmája. Csak azt nem tudom, hogy fogja bírni, hogy itt is, meg ott is. Tehát azt mondja, hogy hát azért engem nem akar magamra hagyni, de hát nagyon csábítják oda. És hát egy 4 órára kellene átmenni a kertészetbe dolgozni naponta. Tehát reggel elvégzi az itteni munkáját, és akkor utána szépen átbringázik, vagy átgyalogol, ott is megcsinálja a munkáját, aztán vagy segít utána itt, vagy nem segít, ezt nem tudnám megmondani, de
Most ez az új verzió. Legyen most nem ez, jó, hogy nézzük meg ezeket a dolgokat is. Megvan a párna. Jó? Ez már. Ugyanúgy kell fölrakni. Valószínűleg ez a hátsó kápája, ez az első év, mert ugye ez keskenyebb. Nem tűnik neked kicsit vele másnak? Nem kell foglalkozni vele. Jó, akkor a te, nem ez a selyemszegélyű a tied. Csabi tudja, hogy melyik az övé. Rozi, ha felnyergeltek mondjuk, vagy együtt nyergelünk, tök mindegy, akkor az avarkengyert már rakjuk föl egyből, jó? A hunlovasok bemutatják majd a huntegeszt működés közben. Tehát a huntegeszbe lesz egy íj, nyilvesszők állnak ki belőle, és akkor abból fognak majd tölteni, illetve a hunkardot, ez is egy jellegzetes hunkard, szintén bemutatják használat közben. És akkor ugye ugrunk egy korszakot, az avarkor, ugye az már 6. század mondjuk úgy, jellegzetes avartegez, nyírfakérekből, és az avar íj is lesz, csak az még nincsen kint, avarkard, hosszú egyenes kard, ezt is használat közben bemutatjuk majd. És akkor az az érdekes, hogy ugrunk megint egy pár száz évet, és a magyar kor, ugye a honfoglaláskor, hát ez nem így lesz a tegezben, hanem fordítva. Csak ő már... Ugye akkor... Igen, tehát ez egy avarsisak. Ugye ez avarkorban ez lesz az emberkén, az én leszek nagy örömömre. És akkor, amikor az avarkor elmúlik, akkor én átöltözök magyarba, tehát az azt jelenti, hogy gyorsan átugrok 300 évet, és aztán fölveszem ezt a úgynevezett lagerovói sisakot, amit a Volga-vidéken találtak, jó nehéz, és ugyanígy egy ilyen nemez valami csodára fölveszem. És mindenre van 3,5 percünk, hogy ezt megcsináljuk, mert lemértük, hogy kb. 3,5, maximum 4 perc alatt öltözhetünk át. És az lesz az érdekes, hogy a hunkorban még kengyel nélkül lovagolnak, úgyhogy nagyon nehéz lesz fönnmaradni a lovon, de fennmaradnak. Ugye Csabi, fennmaradunk? Na jó, fennmaradnak. Én abban nem vagyok benne, tehát én csak kengyeles vagyok, én ilyen puha P vagyok. Na, hozom. Nelly páncél. Jó. És most mennyire lesznek ilyen átöltözések? Most lesznek. Jó. Csak mondom, Nelly, létezik, hogy a neveket bevartad? Hát nyilván, de én tudom meg. Ja, jó, de az ilyenkor azért egy ilyen T betűt vagy valamit. Jó. Szóval ez a kásztája és ez a pipacsa. Jó, oké, rendben. Hát, elég mosolyos. Tudtam, hogy nem szabadna hagyni, hogy mindegy. Apa, nekem most lesz, akkor végül kaftánom? Hát persze, hogy van, csak azt mondtad, hogy nem akarod felvenni. Nem, a csizmát nem akarom felvenni, a kaftánt elveszem. Van kabósapka. Jobb oldalt záródik. Szarkod. Pontjad, mire van kint? Úgy teszem, neked kell a haladni. Kaftánodat becsípte. Nem csapkodni. Legyezni. Sapit nem akarsz venni? Vehetek sapit. Piros szegély? Jó, figyelj. Hát most azért... 1, 2, 3. Egezre figyelj! És nem is borult ki. Jó, Kipróbáljuk, hogy lesz, viszont ott majd valami biztos, hogy mert nem olyan ezt jó, leveszem, és azt veszem fel. A lagerovói volt az Attilái. Jó? Oké. És akkor most itt a cseréket érdemes lenne majd stopperolni.
Nagyon rossz érzésem, azt Komolyan? bere van a... De rossz, tényleg? Szánti Manó fejed volt csak. Csak egy piszkáld meg, nem állt ki. Igen, álljunk még össze, jobban mindenki. Ez igen. És a sisakot minél később vett fel. És tele van a farka villával. Mi vagyunk a Zengőnyi Történelmi Játékiskola és A Zengőnyi iskola régészeti kísérletei során mi nem csak a különböző korok nyílhegyeit, de a vágó fegyvereket is teszteljük. Annyira éreztem megint ezt a nem megy ez nekem, nem vagyok elég felkészült, stb. És hogy én az első próba után egy kisebb pánikrohamot kaptam, szóval ültem a függőágyamon, öleltem a párnát, és konkrétan így dülöngeltem, mondtam, nem, ez nekem sok, én ezt nem bírom, nagyon para, sokkal rosszabb, szekér van, te van lósul, ha nem látod még tevét. Fél ide, fél oda, itt fél, ott fél, hangszóró, közben kiabálnak, hogy vigyázz már, hogy mit csinál a lovad, meg ilyesmi, nagyon stresszes, főleg egy kifejezetten nem tapasztalt lovasnak. És akkor nyilvánvalóan válik, ez micsoda? Üget, Danu. Még egy picit megfuttatjuk őket, hogy menjen ki a gőz, menjen ki az energia, és akkor általában a futás után szoktunk valami újdonságot mutatni nekik, ahol inkább picit az agyukat edzük ezekre a dolgokra, és akkor így próbáljuk apránként adagolni azt a rengeteg mindent, amit meg kell szokniuk. Nyilván ezzel a bottal nem ütve lesz, hanem pont azt kellene megszoknia, hogy egy ilyen típusú dolog nem bánt. És érdekes módon, hogy nem is annyira a látványától, ezektől a hülye hangoktól fél, de előbb-utóbb ezeket is megszokja. Igaz? És akkor többnyire lehet utána jutalmazni, simogatni, és akkor így összeköti a fejében ezeket a dolgokat. Jó. Érdekes, ha fejére csapok, sokkal kevésbé ijed meg. Jó. De forgasd nyugodtan, hogy először lássa, nem? Jó.
Először, azért legeslegelőször azért többnyire megijednek tőle, mondjuk meg akart enni az íjszárvat. Altináj és Turul, a kuslova, élvezte, hogy legalább egy kis ideig nem kerül nyereg a hátukra, zabla a szájukba. A sárga kanca gondolatai ismét a folyton őt figyelő világos szürke felé szögdöstek. Jó volna megérinteni, érezni forró leheletét, összeszagolni vele, gondolta. Akboró közelében hemzsegtek a besenyők tarka kancái, de ő rájuk sem hederített, csak Altinájt leste. Az ő mozdulatai annyira kedvesek voltak a szemében, és a hangját is megismerte volna ezer nyerítés között. Kapcsolatuk azonban megmaradt a távolról figyelgetésnél és a vágyakozó gondolatoknál, mert az emberek mást akartak. Többnyire keresek egy tiszta sarkot, amit nagyon nehezen találok, de előfordul, vagy pedig kidobálom a box elé. Mondjuk 20 boxot kitrágyázni minden reggel ugyanúgy, tehát az emberektől a monotonitástól becsavarodik. Úgyhogy ezért kezdtem egy világot kitalálni magamnak tulajdonképpen. És mikor a Levi így besegít, mert amúgy szokott lenni szabad napom, akkor nem örül az ének jobb, ha ezt meg kell csinálnia. De ha besegít, akkor mindig azt mondja, figyelj apa, válogass szét, és ha szétválogatod, akkor én már kiviszem. Na hát eközben lehet gondolkodni. Tehát én nagyon sokat meséltem a gyerekeknek. Tehát volt, hogy autóztunk, mentünk, és akkor mesét mondtam a gyereknek, akit cipeltem magammal mindenhova. És akkor ezekből a mesékből összeálltak így sztorik a fejemben, és valahogy ez annyira kikívánkozott, meg voltak ilyen sérelmek, ilyen gyerekkori, tehát ilyen feszültségek voltak, hogy ezt így muszáj volt így kiírni. És akkor annyira elragadott a dolog, hogy mintha én olvastam volna a történetet. Nagyon érdekes. Tehát én így azelőtt is sose írtam könyvet így konkrétan, ami így összeállt így teljes egészét, és annyira izgi volt, nem tudtam, hogy mi fog következni. Vajon mi lesz, mi történik a kisráccal, mi történik az emberrel. És akkor izgultam, és akkor így vitte a sztori a kezemet, és akkor így írtam. Hát tulajdonképpen így volt. És akkor valakivel legépeltettem, elküldte, vagy elvitte a Móra kiadóhoz, és azok valahogy pont hiányzott egy ilyen könyv, és pont bekerült. Tehát ez óriási nagy csoda volt, mert azért a Móra azért az nem akár milyen kiadó. És ráadásul, amikor én megírtam a sztorit, tehát még nem volt kész, kb. Még 2-3 hét volt hátra a történet befejezéséig, akkor megszületett egy csikónk, aki pont kanca csikó lett, mint a történetben szereplő csikó, és pont a bal hátsó lába kesely volt, vagyis fehér volt, és volt egy félholtszerű jel a homlokán, mint a történetben szereplő lónak. Hát ennél is azt éreztem, hogy ezzel a borítóval ez mi lehet, és hogy honfogáskor, és hogy Jézus Mária, milyen hülyeségek szoktak megjelenni. És akkor elolvastam, és pont azt éreztem, amit mondtál, hogy eszméletlen jó a könyv, és azon le se bírtam tenni, szóval mi is a gyerekeimnek. Sok iskolában kötelező olvasmány lett, és elmegyünk lovasíjász versenyre, és a fickó jön szembe, maga az a Kis Attila, vagy már nem emlékszem rá, hogy szólított meg. Hát mondom, Kis Attila vagyok, melyik? Hát aki az Altinájt írta, mert ő azon nőtt föl, és elolvasta 4-szer, és rám milyen nagy hatással volt. Ez jó érzés. Levi, te olvastad? Melyiket? Hát az Altinájt, melyiket? Nem. A Levi olvas, tehát ez nagyon érdekes, hogy a Levi olvas, tehát ő egy olvasó ember, annak ellenére, hogy azt hittük, hogy nem lesz az, de ezt nem olvasta. A Réka olvasta, a Réka lányom, még kézirat formájában, és azóta még elolvasta egy párszor. Tehát ő például... Réka ilyen nagy könyv újraolvasó, szóval ő nagyon szerette. Újraolvasni. Jó, figyelj, akkor tavasz? Mondjuk tavasz, de nem Jó. akarok haragba lenni. Jó, nem. Ez nem harag, hát meg van értve. Oké, csak nem tudom, hogy ne legyen ilyen rossz. Nem. Hát figyelj, ha azt mondanád, hogy jövő hét az rosszabb lenne. Persze, én soha nem is akartam ilyen, hogy így egyből egyik után a másikra, hanem kicsit úgy, hogy is mondjam, nem is az, hogy világot látni, hanem tényleg megtapasztalni. Abszolút érthető. Szinte azt, hogy nincs védőháló. Figyelj, emlékszel arra a hülye filmre, arra Staten Island királyai, emlékszel rá? Igen. Hogy a csávó akkor lett normális, amikor kirúgta az anyja. Igen. Úgyhogy akkor... Hát anyád már nem rúg ki. Nem akarok feltétlenül kirúgódva lenni itthonról. Na.
tedd előrébb. Nem. De rosszul csinálod, mert ide kell tenni. És akkor amúgy ezt toljuk, mert Na, a séta közben könnyebben tudok beszélni. Végülis tudod, azt szoktam mindig mondani, hogy a növény nem fut el. Hát ez pontosan így van, meg nem tépi szét Látod? a villanypásztort, és nem kell idegbajt kapnom naponta 3-szor, hogyha kiszöknek a lovak. És mi van a futómuskátival? Istenem! Erre nem tudok mit mondani. Ez megölted a hangulatot. Ő mindig azt mondta, hogy azért utálja a lovakat, mert azok mindig elszaladnak, érted, és üldözni kell őket, a növényeket meg nem kell üldözni. Azok ott maradnak. Érted? Tehát nem fog kiugrani a cserépből, meg elszaladni. A lovat meg üldözni kell. Meg olyan növényt még életemben nem láttam, amelyik lerombolja a kerítést. Vagy a muskát, még a futó muskátli se fut el, hanem én abban reménykednek, hogy a Levi is elér egy bizonyos kort, jó, már nem tudom már hova kell elérni a kort, mindegy, eléri a kort, és akkor elkezdi szeretni csinálni. De most se utálja különösebben, de neki van egy ilyen kis, hogy is mondjam, egy ilyen komfortzónája, mint mindenkinek, de ő nagyon ragaszkodik ehhez, és hogyha abból a komfortzónából kiesik, akkor így kicsúszik a lába alól a talaj. Tehát mondjuk azt, hogy neki az a komfortzónája, hogy a lovak a helyükön vannak, ez természetes dolog. És ha kiszöknek, akkor nagyon ki tud akadni. Vagy ha mit tudom én, valamelyik ló átmegy egyik a másik helyre, vagy mit tudom én, szénát hoznak, az a természetes napi ritmusba az nem illik bele. Szóval amit ő megszokott, azt úgy szereti csinálni, de hogyha ettől eltér valami, attól így kiakad. Na, hát ez a bemutatózás is egy ilyen dolog, hogy akkor most szedjük össze a cuccainkat, menjünk le Bugacra, vagy menjünk ide, menjünk oda, és akkor ugye neki jurtába kell aludni, és akkor nem tud szappant csinálni, és nem tudja azt csinálni, amit megszokott. Meg eleve egy ilyen stressz helyzet az, hogy a bemutató sikerül, vagy nem sikerül, és igazából ő már egy ideje nem volt benne a nem. Ő néha így beesett a csapatba, volt egy év, amikor benne volt, nagyon jó volt, azt szerintem az egyik legjobb bemutatózós év volt, ellenkező irányba ment, mert balkezes. Neki is van egy területe, amin ő király, tehát nagyon kreatív, meg például nagyon jó a probléma megoldó képessége. Tehát az, hogy én például nem tudok rájönni, hogy az áram miért nem megy keresztül a szalagon, és ő pedig pillanatok alatt rájön. Tehát ő megoldja, hogy ez miért nem. Tehát ő neki van egy úgynevezett józan paraszti esze. Hallod? Ez most már tényleg nem tréfa. A Dávid megint hívott, hogy menjünk Kazahsztánba. Ez teljesen fix. Érted? Tehát Asztanában, a Nemzeti Múzeumban ott vannak ezek a bizonyos Karakaba leletek, amikről beszéltünk. Mi? De most komolyan mondod ezt? Persze, hogy komolyan. Nem viccelsz? Nem. Tehát ez egy olyan lehetőség, amit nem lehet kihagyni. Egy régész víz be téged a raktárba, ahol megvizsgálhatod azokat az íjakat. Közelről lefotózhatod, megmérheted, kézbe veheted. És én is megyek? Aha. De minek? Hát te fotózol. Hát te csináltad a filmet a Gáboréknak is. És nála lakhatunk. Ez nagyon fontos dolog, tehát nem kell szállást se fizetnünk. De mikor? Novemberben. Tehát ez egy ajándék. Nagyon kemény anyagot oda tenni, mert igazából csak rögzítésre. Miért csinálja ezt az ember? Ugye mindenféleképpen szeret az ember kizökkenni a saját életéből. Tehát egy időutazás. Nem a 21. században vagyok, mert beöltöztem, mit tudom én, 10. századi magyarnak, és akkor most én az vagyok.
az eltések kora vaskori temetőket tárnak föl, és roppant érdekes, hogy elhamvasztották az embereket, és tényleg egy ilyen 1 négyzetméternyi helyen van az, amit megtalálsz. És akkor mondta a régész, nincs itt a Gábor, hogy minden egyes sír egy új kaland. De most komolyan, mindegyik egy új történet. Tehát törheted a fejedet rajta. Tehát ezek mind következtetések, játékok igazából a fantáziával és a gondolatokkal, viszont vannak szerencsésebb korszakok, amikről már sokkal többet tudunk. Ez egy fotocellás műszer, 2 fotocella található benne egymástól 1 lábtávolságra, és ahogy a nyílvessző megszakítja a fényt az egyik, majd a másik fotocellánál, a közte eltelt időt méri a műszer, tehát láb per szekundumban mér, ezt át kell majd számítanunk méter per szekundumra. Ez a 2 villa, ez pedig azért van, mert ez jelzi azt a tartományt, ahol lát a 2 fotocella. Tehát eközt kell ellőni, így innen megy a lövés, és itt a kijelző mutatja a sebességértékét. A sebességből és a nyílvessző tömegéből tudjuk kiszámolni a nyílmozgási energiáját, és ez az adat, amivel a különböző íjakból kilőtt különböző tömegű nyilak teljesítményét össze lehet hasonlítani. Igen, a markolat az a Róvarka, de betelepedett. Jó, tehát 25 centi. Látod a 25-ös? Igazából a Gábor a doktori dolgozatát a infándorláskori íjak mechanikai vizsgálatából írta, úgyhogy ő a profi, én csak az árnyéka vagyok. Na, akkor az azt jelenti, hogy 65 cm-ig fogjuk húzni. Ez ott van. És miért? Kérem szépen 36,9 méter per szekundum a kezdősebessége. Rozi, az íjadnak. Amit mondjuk a házam leszínezésére fordíthatnék, azt beletolom a hagyományőrzésbe, a rekonstrukciókba, a lovasíjászatba, stb. Sajnos, tehát igen, Levinek nem vettem még meg a Lambót. Az Ákosnak a Lambó, ezt már kifejtettem. Ja, neked Porsche, Levinek Porsche. Nem, csak évről évre ez a majd jövőre kiszínezzük a házat, majd jövőre, és már 23 éve ez a szöveg, és szerintem ez már így jó, most így. Jó, de... Kazak fegyverek. Aha. Kövlek polti, post. Там was een museum. Troszkę na muzeum. Megkiráltak, és mondták, hogy ez Jessica. Dał bile, Cəhət parmaq. Түрлері осы күрекке жаңағы табылған жерде сол қалтының суреті бар екен дейді. Мынау қылыш, мынау сапы. Мынандай, мына жерде жоқ, мында жоқ. Ну, бішақ это түрк сөзі. Түрк сөзі көп бар. Қанжыға деп айтамыз. Мынандай жалау таққан әзірға батырған. Zászlós kopja. Zsaló az egy zászlós kopja. Leveheted. Ugyanilyenek a mi szabás mintáink is. Kazakul leír. Mind adrupen sumur. Úgyhogy ma ide. Köszönöm szépen. Ha a maradandót akar az ember alkotni, akkor nem a saját házát festegeti. Mert zsigerből szeretnék olyasmit alkotni, ami megmarad, miután már én elpusztulok. A nevem le van szarva, felejtsék el, nem érdekel. Az engőnyíl maradjon meg.